A feladatok bővülésével és megnövekedett felelősséggel is jár az a kinevezés, amely megyénkből két bírót is érint. Az Országos Bírói Tanács tagjává válni, vagy akár póttagként a szervezetben jelen lenni, igazi elismerés és megtiszteltetés az érintettek számára. A bíróságok központi igazgatásának felügyeletét Magyarországon testületként az Országos Bírói Tanács, az OBT látja el. Székhelye Budapest, létszáma 15 fő. Az OBT 2012. március 15-én kezdte meg működését. Az Országos Bírói Tanácsot az elnök vezeti és képviseli. Az elnöki tisztséget a tagok fél évenként egymást váltva viselik oly módon, hogy elsőként a leghosszabb tartamú bírói szolgálati viszonnyal rendelkező bíró tölti be. Őt a további tagok a bírói szolgálati viszonyok időtartamának csökkenő sorrendjében követik. Az OBT tagjává az a bíró választható, aki legalább 5 éves bírói gyakorlattal rendelkezik. Az Országos Bírói Tanács és a választott bírótagok, valamint póttagok megbízatása az OBT első ülésétől számított 6 évre szól. Nagy büszkeség, hogy 2018. január 15-én az Országos Bírói Tanács tagjai közé választották Szabolcs-Szatmár-Bereg megye területéről dr. Seres Léviát, a Nyírbátori Járásbíróság elnökét, póttaggá pedig dr. Toma Attilát, a Nyíregyházi Törvényszék bíráját. A 35 perc vendégei dr. Seres Lévia, a Nyírbátori Járásbíróság elnöke, és dr. Toma Attila, a Nyíregyházi Törvényszék bírája. Nagy szeretettel köszöntöm Önöket itt a stúdióban. Elhangzott a felvezetőnkben, hogy az egész megye büszke Önökre, de miért olyan nagy dolog ez? Azért nagyon nagy megtiszteltetés ez a törvényszékünk számára, mert az előző ciklusban az elnökasszonyunk volt az OBT tagja. Összesen 15 tagja van az OBT-nek, ezek közül állandó tag a kúria elnöke, a többi tag pedig az ország különböző bíróságai, különböző szintű bíróságairól kerül választásra. Miután a mi elnökasszonyunk betöltötte 6 éven keresztül ezt a pozíciót, ezért ha tőlünk senki nem került volna be, abban az esetben sem lehettünk volna elégedetlenek, hiszen az elmúlt években képviselt bennünket, most viszont tényleg nagyon nagy öröm számunkra, hogy ketten is bejutottunk, és főleg azért is, mert törvényszéki szintről nekünk most nem is volt túl nagy esélyünk arra, hogy bárki bekerüljön tőlünk. Önnek ez mit fog jelenteni ettől az esztendőtől az életében, munkaterületén, feladatok, kihívás terén, felelősség terén? Nagyon sokrétű feladata van az OBT-nek. Az elnök vezeti, de az elnök egy fél évig látja el mindig a feladatait, és mindig a rangidős bíró, és így megy sorban egymás után, és ha letelik a fél év, akkor a következő bíró lép a helyébe, és az elnökléssel járó feladatokat kell betöltenie, ő vezeti, koordinálja az OBT-t. Az OBT-nek ugye számos feladata van, úgy a költségvetés, mint a személyzeti politika terén. Ezeknek a feladatoknak mindnek meg kell felelni. Időigényes is, hiszen nagyon sok gyűjtő munkát is igényel, úgymond. Arra is figyelemmel kell lenni, hogy az ország különböző területeinek a problémáját figyelemmel kísérjük, és azokat a bíróságokat is képviseljük, ahonnan nem jutott be most jelölt. Erre lehet számítani, hogy valakit beválasztanak? Hát tulajdonképpen eléggé képlékeny az az egész dolog, mert 130 tagú a jelölőgyűlés. Minden törvényszéknek létszámarányosan lehetnek jelöltjei. A mi törvényszékünknek 6 jelöltje volt, és hát gyakorlatilag ugye minden törvényszék területéről vannak jelöltek, és hogy mennyire ismertek a jelöltek, illetve mennyire közismertek vagy közkedveltek, attól is függ szerintem, hogy kit választanak meg. A rendes tagnak nem tudom, hogy mennyivel másabb a feladata, mint a póttagnak, mert hogy azt gondolom, hogy aki már a póttagok sorába kerül, neki is, tehát elkezdődik egy új szakasz az életében, a munkaterületén bizonyára.
Valóban így van, bár nyilván olyan szintű elfoglaltságot ez nem fog jelenteni, mint elnökasszony esetében, aki ugye rendes tagja ennek a tanácsnak. Azt tudni kell, hogy miről szól ez az egész országos bírói tanács. Ugye különböző modellek vannak Európában a bíróságok igazgatását illetően, sőt adott esetben egy országon belül is ez az igazgatási feladat változhat az évek során, Magyarországon is ez volt. Kezdetben mi is nyilván, mint terület, a minisztérium igazgatása alá tartoztunk, aztán egy ilyen sajátos magyar dolog volt, felállították az országos igazságszolgáltatási tanácsot, ez egy ilyen önkormányzati elven működő belső igazgatási feladat volt, illetve szervezet volt, majd létrejött ez a mai modell. Tulajdonképpen egy személy felelőse van ennek a területnek, az OBH elnökének hívják ezt a személyt, mellette működik ez a tanács, amiről most beszélünk. Ellenőrző funkciója van, véleményező, egyetértési joggal rendelkező jogosítványai vannak ennek a szervezetnek. Elengedhetetlen, hogy ez a terület megfelelően működjön, az, hogy ez a tanács mindig mindenkor betöltse a szerepét és a feladatát. Ezért tulajdonképpen azonos szinten szabályozták a tanács tagválasztást és a póttagválasztást, mert olyan nincsen, hogy mondjuk azért ez a testület ne tudjon működni, mert nem maradt tagja. És ezért van jelentősége a póttagnak, nyilván annak is ugyanúgy figyelemmel kell kísérni a tanácsnak a munkáját, a feladatait, mert bármikor kieshet egy rendes tag ebből a tanácsból, és ilyenkor automatikusan a póttag lép a helyébe. Ezért mondom, hogy kezdetben nyilván elnökasszonynak sokkal több munkája lesz ezzel kapcsolatban, de bármikor szükség lehet a póttagnak is a munkájára. Adódhat úgy, hogy rendes taggá kell válni, és igen, akkor valakinek a helyét el kell foglalni. Az elmúlt 6 éves ciklusban is több ilyen személycsere történt, és nyilván ez a jelentősége, hogy ne akkor kelljen egy újabb választási procedúrát tartani, hanem egy alkalommal választják meg a tagok és a póttagoknak a személyét. Hány póttag van egyébként? Ugyanannyi, mint rendes tag. Ugye elnökasszony elmondta, hogy hány tagból áll ez a testület, azt tudni kell, hogy reprezentálja az egész magyar igazságszolgáltatást olyan értelemben, hogy járásbírósági, törvényszéki, ítélőtáblai szinteken is képviselik magukat a bírák a tagságon és a póttagságon belül is, és nyilván, ahogy említette, törvényszéki szintről lettem én póttag, mi öten vagyunk, tehát ha itt is bármilyen változás következik be, akkor ezen a szinten tudnám én képviselni a megyénket, de még egyszer mondom, ez egyelőre még nem napi probléma. Meg akkor se lesz, gondolom, csak meg kell oldani majd. Meg kell oldani, így van. Igen. Azt gondolom, hogy az ön személyében azért is nagyon jó, hogy tudunk beszélgetni, mert Ez nem egy könnyű terület a hétköznapi embernek, nem egy könnyű téma, viszont önnek a napi profiljában is benne van az, hogy érthetővé, lekommunikálhatóvá kell tenni azokat a folyamatokat, amelyek folynak a törvényszéken, vagy akár a járásbíróságokon. Ez egy könnyű feladat ember közelbe kerülni? Egyáltalán nem könnyű feladat, de én azt vallom és hiszem, hogy az emberek attól félnek, attól tartanak, amit nem ismernek. Hogyha a munkánk révén is most itt például ezt az alkalmat is értem, hogy eljöttünk ide és beszélünk arról, hogy miről beszélünk. De a sajtó osztálynak is tulajdonképpen ez a feladata, hogy közérthetővé, emberközelivé hozzuk mindazt a munkát, amit a bíróságokon folyik. Vagy csak segítünk abban, hogy egy-egy ítéletet megértsenek az emberek, akkor már is nőhet a társadalmi elfogadottságunk. Ezért dolgozunk, és tulajdonképpen bármilyen párbeszédnek örülünk, vagy bármilyen megszólalási lehetőségnek, így ennek is, hogy beszélhetünk arról, hogy mi is ez a dolog, és miért nagy dolog tényleg, hogy ilyen módon képviselhetjük a kis megyénket. Hát ez mindenképpen egy remek alkalom, hogy egy ilyen megtiszteltetés alkalmával tudtuk önöket meghívni ide a stúdióba. Elnökasszony életében földrajzilag mit fog jelenteni ez a változás? Hát gyakori utazást,
jövő héten kedden lesz az ünnepélyes megalakulás, ami sajtónyilvános lesz szintén. Majd azt következően terveink szerint szerdai napokon lesz, minden hónap első szerdáján OBT-ülés, természetesen szükség szerint, tehát ahogy kapjuk a feladatokat, azt ugye megbeszélve, megosztva egymás között fogunk üléseket tartani, és döntünk olyan kérdésekben, amelyek az OBT feladat körébe tartoznak. Kell-e több emberrel, szervezettel kapcsolatot tartani a jövőben? Kell-e újabb neveket felírni majd a határidőnaplóba? Természetesen, hiszen az OBT tagjai közül sem ismertük sokan egymást. Talán a mostani OBT-ben 2-3 olyan ember van, akit én is személyesen ismertem, de azon kívül az OBT tanácskozásain tanácskozási joggal részt vesz a legfőbb ügyész, az igazságügyminiszter, az ügyvédi kamara elnöke, és nyilván, hogy ővelük is kell tartani a kapcsolatot. Én nagyon szépen megköszönöm, hogy bejöttek ide a stúdióba, és mindenkinek sikeres munkát kívánok a következő esztendőkre. Köszönjük szépen, köszönjük a meghívást. Köszönjük szépen.